A napokban szembe jött velem egy reklám, mely egy nyilvános vitára invitált. A vita tárgya: az állam nem rossz gazda. Mint látható a csatornán, Milton Friedmannek számos egyetemi előadását fordítottam le angolról magyarra. Milton Friedman egy magyar felmenőkkel rendelkező Nobel-díjas közgazdász volt, és a számos téma közül ezzel is foglalkozott. Ő a szabad piac és a minimális kormányzati beavatkozás szószólója volt, így értelemszerűen az állítás ellen érvelt volna. Ugyanakkor még nem akadt anyagai közül olyan a kezembe, amely tömören és precízen csak ezzel a témával foglalatoskodna. Úgyhogy ebben a videóban nem egy direkt fordítást végzek el, hanem az ő munkái alapján és az ő stílusával előadok egy saját érvelést. Nem zárom ki, hogy egy állami többségi tulajdonban lévő cég nyereséges, sőt akár versenyképes is legyen a szabad piacon. Ugyanakkor ez a szerepvállalás ellentétes lehet az államnak azon szándékával, hogy fenntartsa a szabad piacot. Márpedig a szabad piac alapvető érdeke a vásárlóknak, dolgozóknak, sőt a vállalatoknak is. De mi okozza ezt az érdekellentétet? A nagyobb haszon, a nagyobb állami bevételek reménye okozza. Míg egy magántulajdonban lévő cég esetén csak a vele kapcsolatos adókon keresztül jut pénz az államkasszába, addig egy állami cég esetén a profit is kivonható erre a célra. Minden cég törekszik nagyobb haszon elérésére, piacvezetővé válni, hogy a versenytársaihoz képes előnyhöz jusson. Ebben nincs igazán különbség az állami cégek és a magántulajdonú cégek között. A különbség inkább abban van, hogy az állam számára olyan eszközök is rendelkezésre állnak, mely egy magántulajdonos számára nem, vagy csak sokkal kisebb mértékben elérhető. És nehéz gazdasági helyzetben, vagy nagy versenyhelyzetben ezek az eszközök túlságosan vonzóak lehetnek ahhoz, hogy az állam csak úgy könnyen ignorálja őket. Milyen eszközei vannak az államnak, mely a magántulajdonos számára nem, vagy csak sokkal kisebb mértékben érhető el? Az első ilyen a jogalkotói, szabályozói tevékenység. Természetesen a magántulajdonban lévő vállalkozások is szoktak érdeket érvényesíteni, úgymond lobbizni, ám ennek a hatásossága messze elmarad a direkt jogalkotói lehetőségektől. A második eszköz pedig a tőke, mely nehéz gazdasági helyzetben meg tud menteni egy gazdasági társaságot. Sőt, arra is lehetőséget ad, hogy a gazdasági társaság minimális profittal, vagy akár veszteséggel is operáljon, annak céljául, hogy nagyobb piacot szerezzen. A tőke a magántulajdonban lévő vállalatok számára is elérhető. Sőt, tudunk olyan nagy nemzetközi cégekről is, akik több éven át veszteséggel operáltak, csak azért, hogy piacot szerezzenek. A nagy különbség abból adódik, hogy ezeknek a cégeknek a befektetői önként vállalták a kockázatot a magas haszon reményében, míg az adófizetőknek nincsen erre lehetőségük. Sőt, a befektetőknek van arra is lehetősége, hogy meggondolják magukat és megvonják a további támogatást. A harmadik eszköz az állam tarsójában pedig a közbeszerzés, amellyel közvetlenül tudja a piacot manipulálni, azáltal, hogy bizonyos kritériumoknak megfelelő cégek számára előnyöket biztosít. De tegyük fel, hogy az állam ellen tud állni annak a kísértésnek, hogy az előbb említett vagy egyéb piactorzító eszközökkel éljen. Továbbra is marad pár kihívása az állami tulajdonú cégeknek, amikkel meg kell küzdeniük ahhoz, hogy hasonlóan tudjanak teljesíteni, mint a magántulajdonban lévő társaik. Az első ilyen kihívás az elszámoltathatóság. A magántulajdonban lévő cégeket részvényeseik folyamatosan ellenőrzik, sőt, bizonyos kérdésekben szavazhatnak is. A részvények eladhatóak, vásárolhatóak. Ha a részvényesek nem elégedettek az igazgatóság vezetőség munkájával, akkor elbocsáthatják, leválthatják azt. Ez a folyamatos elszámolási kényszer az, ami egy hatalmas motivációs erőt biztosít, hogy növekedjen a teljesítmény és a hatékonyság. A második kihívás az erőforrások nem politikai alapú elosztása. Elképzelhető, hogy egy vállalatnál szükséges lenne a leépítés, de nem tehetik meg azt. Avagy
Nem olyan projektek kapnak prioritást, amelyek a legnagyobb haszonnal kecsegtetnek. Például egy állami média cégnél lehet, hogy olyan műsort tűznek ki, amely más szempontok alapján került előre, mint sem az alapján, hogy a legnagyobb nézettséget hozná. Érthető, ha az állami bevételek növelése időnként céllé válik. De a szabadpiaci verseny nagyobb produktivitást eredményez, ami természetesen növeli az adóbevételeket is. Elsőre logikusnak tűnhet, hogy az állam egy állami vállalattal jelen legyen és eszközeivel azt segítse. Ugyanakkor ez hosszú távon adókiesést fog okozni, mert az innováció és hatékonyság rovására megy az ilyesféle beavatkozás a piacba.